pincészetünk főként pezsgőre van specializálódva, ezen kívül melléktermékként készítünk csendes borokat is. Itt két fő kategóriát tudunk megkülönböztetni, a reduktív borokat, meg a töltyfahordóban érlelt borokat. A reduktív borok azok, amelyeket koracéltartályban készítünk. Itt az a lényeg végül is, hogy az oxigén az teljesen ki van vonva a folyamatból, tehát nincsen mikrooxidáció, mint a töltyfahordóban érlelt borok esetében. A töltyfahordóban érlelés lényege egyrészt a mikrooxidáció, ugyanis a töltyfa pólusain keresztül finom oxidáció megy végbe a mikrooxidáció lényegében, másrészt meg ugye a töltyfa az aromát ad a bornak. Főként pezsgőalapfajtákat termesztünk, ezen kívül van rajnai rizlingünk és egy hagyományos erdélyi fajta királyleányka. Van egy termékünk, ami a Friza névre hallgat. Ez egy gyöngyözőbor. Gyöngyözőbort igazából kétféle módszerrel lehet készíteni. Az egyik az, amikor készítünk egy alapbort, később majd széndioxiddal dúsítjuk. A másik módszer az, amikor a saját erjedéséből származó széndioxid fog telítődni a borban. Ezzel a módszerrel készítjük mi is a gyöngyözőborainkat. Hagyományos módszerrel ugye úgy készítünk pezsgőt, hogy először készítünk egy alapbort. Ez általában egy semleges bor, magas savtartalommal és alacsony alkoholtartalommal. Ehhez hozzákerül a tirázslikőr. A tirázslikőr az lényegében élesztő meg cukor. Ugye így beindul egy második erjedés, ekkor lesz lepalackozva a bor, és koronazárral lesz lezárva. Ugye most egy zárt térben van a borunk, ami erjed, így a keletkező széndioxid nem tud távozni, benn marad, ez telítődik a borban, ettől lesz pezsgő. Az erjedés után az élesztő elpusztul, és seprőt képez, és leszáll így az üveg oldalára, itt is látható. Ebben a helyzetben, tehát vízszintes helyzetben törvény szerint minimum 9 hónapot kell eltöltenie a palacknak, ezt nevezzük érlelési fázisnak. Itt lényegében az élesztő önbomlása megy végbe, tehát autolízis. Ez a fázis, hogyha befejeződött, következik a rázás. Tehát minden egyes palack kézzel fel lesz rázva, a seprő újra feloldódik a pezsgőben, és egy rázógépbe lesz belehelyezve, ami lényegében annyit tesz, hogy vízszintes helyzetből oldalirányú mozgásokkal szép lassan függőleges helyzetbe hozza. Ez körülbelül 2 hét alatt, így a seprő az leszáll az üveg nyakába, itt tömörödik össze, fölötte pedig tiszta pezsgő. Rázás után ugye a pezsgős üvegben a seprő leszáll az üvegnek a nyakába. Ugye most logikusan az következik, hogy ezt kellene valahogy eltávolítani, ekkor következik a nyakfagyasztógép. Ez lényegében azt teszi, hogy lefagyasztja az üveg nyakát, így a benne lévő seprő szilárd lesz, ugye keményre fagy. Ezt követően a degorzsálógép jön. Ez a gép lényegében kinyitja az üveget, és a benne lévő nyomás kilövi a megfagyott seprődugót. Így ami hátra marad, az csak a tiszta pezsgő. Ezután hozzáadja az expedíciós likőrt, leszintezi, és akkor készen áll a dugózásra. Ebben a fázisban megkapja a hagyományos pezsgődugót, parafadugót ugye, és a kosarat. A rendszerváltás előtt körülbelül 300 hektáron termesztettek Károsztelken szőlőt, amit a Szilágysomlyai pezsgő gyár dolgozott fel. Ugye mi rendszerváltás után
megszűnt a pezsgőpincészet, így a szőlő felvevő piac is megszűnt. Ennek eredményeképpen a telepített szőlők tönkrementek, később meg kivágták őket, és a területek visszakerültek a jogos tulajdonosokhoz. Így lényegében megszűnt a szőlőtermesztés, viszont újabban rengeteg friss telepítés történt. A pincészet 2011-ben alakult, de igazából egy kicsit hamarabb kezdődött. 2004-ben járt Kárasztelken Gál Tibor, egy nagyon nemzetközileg elismert borász. Azt mondta, hogy ez a domboldal tökéletes lenne Pinot Noir és egyéb pezsgőszőlőfajtáknak a termesztésére. 2013-ban készült el a pince, amelynek a tetején állunk most. Ez egy 1600 négyzetméter összterületű modern épület, passzív épületnek is mondhatnánk, amelyik félig a földben van, 8 geotermális pompaból nyeri az energiáinak a nagy részét, illetve napelemekkel is el van látva. Ugyanakkor az első, meg jelenleg az egyedüli romániai pincészet, amelyik az elejétől a végéig pezsgőt tud termelni, készíteni, palackozni, címkézni. Jelenleg, ahol vagyunk most, ez az erjesztőterem. Ahogy a neve is mondja, itt történik az erjesztés. Itt összesen 2300 hektoliter koracéltartályos kapacitásunk van. Minden tartály el van látva hőszabályzással, ez azt jelenti, hogy -4-től 30 fokig hűthető vagy fűthető. Van 4 darab vörösbor erjesztésére alkalmas tartály, 2 nyomásálló tartály, a többi meg egyszerű erjesztő tartály. Mustot is tárolunk, ezen a tartályon látható, hogy teljesen be van fagyva. Ez azért kell, mert nagyon alacsony hőmérsékleten tudunk csak mustot tárolni hosszabb ideig. Ez a gépünk, ez annyiban különleges, hogy ez egy ellennyomásos töltőgép. Ez azt jelenti, hogy a tartálytól egész az üvegig állandó nyomást képes tartani. Ez nagyon fontos, ugyanis csak így lehet palackozni a gyöngyöző borokat. Lényegében úgy működik, miután be lett állítva egy bizonyos palack méretre. Itt feltesszük az üveget, ennél az egységnél megmossa, megszárítja, tovább jön ehhez az egységhez, ez az egység tölti meg, ennél az egységnél leszintezi, hogyha akarjuk, parafadugót tesz bele, tud tenni rá csavarzárat is, vagy ha ezt az egységet megfordítom, akkor koronazárral zárja le az üveget. Ez a gép nagyjából 1500 üveget képes megtölteni óránként. Mivel egy új pincészet vagyunk, így folyamatosan próbálunk újítani, illetve megkeresni azokat a termékeket, amik igazából mennének a piacon. Erre jó példa a fehér Pinot Noirunk, tehát kék szőlőből egy fehér bor, ami különlegesség. Közelebb ültettük a szőlőtőkéket egymáshoz, mint ez Romániában szokás, illetve mint amire az EU-s támogatási keret ért volna, azért, mert szerettük volna, hogyha a fiatal tőkék minél hamarabb érnek a talajban azokhoz a rétegekhez, amelyik nagyon gazdag ásványos anyagban. Tehát minden pici apró döntés, a
címkéktől egészen a boroknak a becsomagolásáig minden arról szól, hogy kis mennyiségben, de minőségi bort állítsunk elő. Amint látható, a szőlőterületünk az egy falura néző, déli fekvésű domboldalon található. Minden sor déli fekvésű, ez azért fontos, hogy a nap ugye az egész reggeltől késő délutánig folyamatosan éri a szőlőt. Összesen 22,4 hektár szőlőterületünk van. A művelésmód, amit alkalmazunk, az egy középmagas, egy szálvesszős gulyott művelésmód. Ennek a művelésmódnak azok az előnyei, hogy nagyon könnyű a metszés, mindig egyéves szálvesszőn képződnek a hajtások, azokon a fürtök, és egy nagyon jól definiálható fürtzóna keletkezik, ami megkönnyíti nagyon a születet. Kárásztelek pincészet név alatt 3 különböző brandünk van, a Friza, ezek a gyöngyöző boraink, a Vinka a csendesbor kategória, ezen belül a Vinka reduktív borok, azok fehérek, rozé, illetve van a Vinka klasszik, ami a 2 hordós borunk, a Chardonnay és a Pinot Noir, ami hordóban érlelődött. A jelen pillanatban a portfóliónkban lévő boraink csak az országban forgalmazzuk, a pezsgő lesz az a termékünk, amit exportálni is szeretnénk. A boraink csak és kizárólag vendéglátóiparban és borszaküzletekben kaphatók. Nagyjából ez a piac nagyon ketté van osztva Romániában, tehát nagyon érzékenyek a piac mindkét fele arra, hogy ne vegyüljön a retail termék a szaküzletekben, illetve a vendéglátóiparban kapható termékekkel.